A vintage kórus pedál egy nagyon szép lágy hangot kölcsönöz a száraz natur gitár hangszínnek, de extrém beállításokkal a finom light kórus effekttől egészen a gyors Leslie forgó hangszóró szerű effektig elő tudunk állítani bármit. Halljuk először a tiszta hangot. Most pedig egy standard kórus effektet. Sebességét felcsavarjuk maximumra, akkor pedig egy olyan jellegű effektet kapunk, mint a Leslie-nek a gyors forgóhangszórós állása.